A program mobiltelefonon, tableten is működik, ha van internet elérésed. A mobil internet miatt lehet lassabb a megjelenés. Számítógépen nézve tűnhet úgy, hogy túl kicsik a betűk. Ilyen esetben a böngészőben a nézett menüpontban bekapcsolhatod a nagyítást. Egy vagy két léptéket beállítva nagyobb betűk mellett még mindig használható lesz a rendszer. Sikeres bejelentkezés után az SK Max főképernyőjére érkezel. A főképernyő kinézete a felhasználói jogosultságok szintje szerint eltérő. A főképernyőn a leggyakrabban használt funkciókat grafikus háttérrel kiemeltük és közvetlenül elérhetővé tettük számodra. Az SK Max által kínált összes funkciót pedig a képernyő bal felső sarkában elhelyezett hamburger menüre kattintva érheted el. A képernyő tetején középen elhelyezett logóra kattintva a rendszer bármely pontjáról, bármikor visszatérhetsz a főképernyőre. Egyes kiemelt funkciók esetén elhelyezésre kerültek olyan navigációs gombok, amelyek direkt linken keresztül arra az oldalra visznek, ahol a funkció elérhető. Ezt a megoldást leginkább azoknál a funkcióknál alkalmazzuk, ahol felkívánjuk hívni a felhasználó figyelmét valamilyen fontos információra, vagy feladatra. Például a Cselekedj most menüben, a kategória meghatározása és az érintett elemek számának megjelenítése mellett a Mutasd gombra kattintva, közvetlenül arra listára érkezünk, ahol az érintett rekordok felsorolásra kerültek. Az SK Max rendszer felépítése egy logikus struktúrára épül, ennek keretében a funkciók és az ahhoz tartozó alfunkciók szintenként járhatók be. Ha ezekre a szintekre mint szülő-gyermek viszonyra tekintünk, akkor az induló szintet szülőoldalnak, az érkező szintet pedig gyermekoldalnak hívjuk. A funkciókon belül, valamelyik parancsra, nyomógombra kattintva, vagy egy adott elemet kiválasztva, mindig az adott szülőoldal egy gyermekoldalára érkezünk. A gyermekoldalakról a visszagomb használatával tudunk visszafelé navigálni a szülőoldalra. A visszagomb használatával pontosan azt a hierarchiát járja be a rendszer szintenként, amely lépések az aktuális gyermekoldalhoz vezettek, csak visszafelé. A visszagombok az oldalakon közvetlenül a fejléc konténer alatt kerültek elhelyezésre, de a böngésző visszagombja is használható. Minden olyan oldalon, ahol táblázatban listázzuk a lehetőségeket, figyeld meg a táblázat tetején lévő oszlopneveket, melyek mellett fellemutató nyilak találhatók. Ezekre kattintva tudod a lista elemeit növekvő vagy csökkenő sorrendbe rendezni. A táblázatban görgetéssel folyamatosan töltődnek be az új elemek, így nincs szükség lapozásra, ami egyszerűbbé és gyorsabbá teszi az információk áttekintését. Ha kíváncsi vagy a táblázatban szereplő elemek teljes számára, az a táblázat felett jelenik meg automatikusan, vagy egy gomb megnyomásával lekérdezheted. A táblázat felett található egy keresőmező is, ahol előre kiemelt szűrési lehetőségeket találsz. Itt különböző adatokra szűkítheted a listát. A keresőmező végén található egy részletes szűrő funkció, ahol további szűrési feltételeket állíthatsz be. Ezek a beállított szűrők egy buborékban jelennek meg közvetlenül a táblázat felett. Ebben a buborékban egy X-jel is látható, amivel könnyen eltávolíthatod az adott szűrési feltételt. Ha minden szűrőt egyszerre szeretnél eltávolítani, használd a szűrőblokk utolsó előtti ikonját, amely egy nyíl és az óramutató járásával ellentétes irányba mutat. Ezen kívül a nagyító ikon segítségével frissítheted a táblázatot, ha módosítasz valamit a gyorskeresőben és nem nyomod meg az Enter gombot. Természetesen az Enter billentyű leütésére is aktiválódik a szűrés.